Amit én hallottam, az, hogy a jövő héten szombaton színházban leszel, akkor ezek szerint még van színház. Szóval van még József Attila színház? Szóval hogy hívják most? Vagy mi a helyzet a József Attilával? Annyi mindent lehet olvasni, meg hallani. Igen, nagyon sok mindent lehetett olvasni és hallani. Lehet, hogy manapság is így van ez. Mindenesetre a színház egyelőre van, és remélem, hogy marad is. Ugye 2001-ben mutattuk be a Made in Hungária című darabot, és most 2011 végén vagyunk, 307-szer vagy 310-szer játszottuk már, és szombaton, igen, színház megint 27-én, tehát 2 napon. Színház 27-én. Lesz előadás, Made in Hungária, és nagyon remélem, hogy jó lesz, és lesz jó közönsége, mert vissza kell hozni a közönséget a színházba, meg kell próbálni ezért mindent megtenni, és a Made in Hungária, Nimbus, ez a 307 vagy 310 előadás, most mindig zavarba vagyok, az évad végén volt mindegy. Tehát jó, 300 fölött van. Ugye ez zsúfolt teltházas, több mint 300 előadás, meg kell tartani ennek a darabnak a Nimbusát, mert rendkívül jó darabról van szó, és ez teljesen függetlenül attól mondom, hogyha elhiszi nekem a hallgató, hanem, hogy én is benne vagyok, és hát jóformán azért, ami egy részéről szól ugye maga a darab, de ez egy ragyogóan megírt darab, amit a Tasnád István nagyon-nagyon jól megírt, és nagyon-nagyon jól összerakott a dolog, és pörög, és forog, és megy előre, és feszültség van benne, és feloldás van benne, és röhögés van benne, és zene van benne, szóval hát ezt látni kell, szóval nincs mese, ezt tovább kell csinálni, úgyhogy színház, hogy mondta Freddie Mercury, hogy show must go on. Így van, és így itt meg azt mondanám, hogy theater must go on. Igen, tehát gyakorlatilag itt folytatódnia kell a shownak a színpadon is, és a koncerteken is. Egy nagyon érdekes dolog egy embernek, aki állandóan ugye színpadon van, mégis ez a színpad egészen más, mint amikor akár egy hangszerrel, vagy éppen egy zongorával előtted ülsz a színpadon, és játszol. Tehát itt egészen más játszol. Szóval milyen világa, színészek világa, és milyen egy zenésznek belekerülni egy színészek világába? Nagyon-nagyon nehéz. A színészet egy mesterség, meg kell tanulni, éveken át akadémián tanulják az emberek, és aztán utána tanulják a kezdő éveikben, míg kiforrott színészé válnak, és bármilyen alakítást létre kell hozniuk, abból táplálkoznak, amit az évtizedek során, vagy az évek során összegyűjtöttek. Engem bepottyantottak a mélyvízbe egy pillanat alatt 2001-ben, és menet közben kellett megtanulnom a játékszabályokat. Tehát itt nincs arról szó, hogy az ember azt mond, amit akar. Itt azt kell mondani, ami meg van írva. Méghozzá azt átéléssel kell mondani, hitelesnek kell lenni a figurában, és még ha kis szerepe is van valakinek, hiszen én nem játszom végig a darabot, itt mindegy, aki látta, az úgy is tudja, aki pedig nem, az majd most nézze meg. Szóval akkor is a szituációban kell maradnom, tehát nincs kikacsintás, meg kibeszélés a nézőtérre, semmi. Ott meg kell a figurában maradni, és a helyzetet pedig le kell játszani. Hát én 10 év alatt azt megtanultam, hogy az én helyzeteimet meg tudom csinálni, és ennyiben már... És nagy szemekkel nézed a többieket, akik nap mint nap ezt játszák. Na, és csodálom őket, és tetszik minden. Fenyő Miklós volt a vendégünk itt ezen a délelőttön napopterisnya.hu-n. Beszélgettünk mindenről, és persze csomó dologról nem beszélgettünk, de hát ahogy mondani szoktam, előttünk az élet, úgyhogy még ráérünk beszélgetni az elkövetkezendőkben. Amiről még egy mondatban, tehát beszéljünk feltétlenül, hogy a színházi előadást követően a következő nagy buli az ugye szilveszterkor, még egyszer pontos helyszín, időpont és egyebeket várok tőle. Szilveszterkor a fenyő ünnep, idén szilveszter napján. Akkor is még ott a fenyőfa, úgyhogy semmi van. És a Szima csarnokban este 8 órakor kezdődik a nagy koncert, utána pedig vacsora és retro diszkó, Bétót és Dévényi részvételével. Én azt hiszem, hogy aki majd ezt választja, nem választ rosszul, úgyhogy nagyon-nagyon jó szórakozás majd előre már mindenkinek, hiszen ez lesz az év egyik legnagyobb fenyőbulia, egész biztos a Szimában. Úgy legyen, Lacikám, úgy legyen. Biztos, hogy úgy lesz, ismerlek én téged már jól. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én is nagyon szépen köszönöm. Sok sikert a színházhoz és a szilveszterhoz. És mondhatjuk azt, hogy újjé, itt az új év. Mert egy picit erre várjunk, de mondjuk együtt majd 31-én.